Ti azt tudtátok, hogy a Szovjetunió hírhedt diktátorának, Josif Vissarionovics Sztálinnak volt egy fia, akire egyáltalán nem volt büszke, sőt, egyenesen szégyelte? A szovjet pártfőtitkárnak élete során több gyermeke is született, többnek a teljes életútját nem is ismerjük. Életük olyan szinten más és más utat vett, hogy néhányukról alig hinnénk, hogy az acélemberhez bármi közük lenne. Ebben a videóban most Sztálin gyermekeit fogom bemutatni. Tartsatok velem! Jakov. Sztálin eredeti neve Josif Vissarionovics Dzsugasvili. 1906-ban vette feleségül Jekaterina Szemonovna Szvanidzét. Az akkori orosz birodalomhoz tartozó Grúziában éltek, a Kutaiszi kormányzóságban, egy Badzsi nevű faluban. Ott született meg Sztálin első gyermeke 1907. március 18-án, akit Jakovnak kereszteltek el. Jakov édesanyja révén egy grúz nemesi család örököse volt, míg apja már bolsevik forradalmár volt, és pont ebben az évben érintettje volt a tiflisi nagy bankrablásnak. Grúzia fővárosában ez akkora botrányt okozott, hogy Josif a feleségével kénytelen volt elmenekülni. Jakov apja bujkálása idején jött a világra, mégis születési helyének Badzsit jelölték ki. Egy azerbajdzsáni faluban egy Bajlov nevű településen béreltek házat egészen októberig. Mivel Jekaterina megbetegedett, ezért Tiflisbe visszautaztak. A gyermek születése után 9 hónappal a fiatal feleség, akit a későbbi diktátor csak katónak becézett, rövidesen tifuszban elhunyt. Josif a halál hírére elhagyta Tifliszt, és hátrahagyta kató rokonainak a gyermeket. A néhány hónapos Jakovot az anyai nagynénjei nevelték fel. Josif később felvette a Sztálin nevet, és fiára az elkövetkező 14 évben soha nem nézett rá, egyszer sem érdeklődött felőle. Jakov csak 1921-ben kezdett el oroszul tanulni, mivel csak grúzul tudott, és apja elhívta őt Moszkvába, hogy mellette legyen. A féltestvérei nem sokkal azután születtek meg, hogy ő odaköltözött apja új családjához. Különösen megnehezítette a dolgot, hogy a családon belül mindenki oroszul beszélt, és ő nem, vagy csak alig értette, mit mondanak. Ez Sztálinnak olyannyira nem tetszett, hogy nem akarta, hogy az elsőszülött fia felvegye a Sztálin vezetéknevet, ugyanis attól félt, hogy szégyent hoz rá azzal, hogy nem beszél jól oroszul. Az, hogy a szovjet diktátor miért neheztelt ennyire Jakovra, azt a történet tudománya mai napig nem tudja megállapítani. Csak feltételezni lehet, hogy az első feleségre katóra és a vele való boldog időszakára emlékeztette, és ez dühíthette fel. Ez az, amit talán el akart engedni, és ezt a múltat nem akarta a belső köre előtt megmutatni az elsőszülött fia személyében. Talán ezért várta el tőle kíméletlenül, hogy jól tudja beszélni az orosz nyelvet. A Kreml nyugati falánál levő vidám palotában lakott a Sztálin család rezidenciáján, és ott is csak az ebédlőben. Jakov nagyon közel állt a féltestvéreihez, és különösen a mostoha anyjához, aki alig 6 évvel volt idősebb nála. A fiú elkezdett rendezvúzni egy Zoya Gunina nevű nővel, aki korábban osztálytársa volt, és mint kiderült, egy ortodox papnak a lánya volt. 1928-ban Jakov bejelentette a házasodási szándékát, azonban Zoya akkor még csak 16 éves volt. Sztálin kikelt magából, és mélységesen elítélte ennek a figynek a gondolatát is. Jakov ekkor öngyilkos akart lenni. Egy pisztollyal melbelőtte magát, azonban a golyó elkerülte a szívét, így életben maradt. Miközben a mostoha anyja és az egyik féltestvére próbáltak rajta segíteni, Sztálin csak annyit jegyzett meg, hogy a fia még arra se képes, hogy pontosan lőjön. Jakob Dzsugasvili néhány hónapig kórházban feküdt, majd Zójával összeházasodott és Leningrádba szökött. Ott született egy kislányuk 1929-ben, viszont 8 hónappal később tüdőgyulladásban elhunyt. Jakov és Zoya ezután rögves szétmentek, de hivatalosan nem váltak el sohase. Dzsugasvili visszatért Moszkvába, és már a szóbeszéd azt rebesgette, hogy el fogja venni feleségül, Ketevan Orakelasvilit, a Kaukázuson túli szovjet szövetségi szocialista köztársaság első titkárának lányát. Mivel Jakov túlfélénk volt ahhoz, hogy ezt megtegye, ezért a lány egy karmesterhez ment hozzá, ami viszont feldühítette Sztálint, ugyanis azzal, hogy a hölgy Jakov helyett egy művészt választott, a Sztálin névből űzött gúnyt. Jakov rendkívül fogékonynak érezte magát a tanulásra, viszont az orosz nyelves elváráson túl az apja nem engedte, hogy egyetemen tanuljon. A diktátor csak 1930-tól engedte ezt,
miután az elsőszülött fiú végül 23 éves lett. 1935-ben diplomázott le, és néhány évig volt kéményseprő mérnök egy elektronikai üzemben. Jakov következő párja egy Olga Golyasova nevű hölgy volt, akit a moszkvai repülőiskolában ismert meg. Eljegyezték egymást, de a nő rövidesen hazautazott a sztálingrádi területre. Ott született meg Jakov tudta nélkül közös fiú gyermekük, Jevgenyij 1936-ban. A gyermek létezéséről Jakov Dzsugasvili csak 1938-tól tudott, miután kiderítette, hogy Jevgenyij vezetékneve szintén Dzsugasvili. Sztálin ezt a gyermeket soha nem ismerte el a saját unokájaként. 1937-ben jelentkezett a tüzérségi akadémiára, ahol 1941. május 9-én szerezte meg oklevelét. Ebben az időszakban Jakov megismerte Julia Meltzer nevű zsidó származású ukrán balerinát. Az első rendezvújuk úgy alakult, hogy a találka után Meltzer második férje összeverekedett vele, aki a belügyi népbiztosság tisztje volt. Jakov azután, hogy megverte a férfit, feleségül vette a táncosnőt. Csupán feltételezés, de Meltzernek a házassággal az lehetett a szándéka, hogy szorosabb kapcsolata legyen a Sztálin családdal. Ezt a teóriát Kun Miklós történész építette fel, azonban nemzetközi szinten kevesen osztják ezeket a gondolatokat, hiszen Jakov és az apja közti ellenségeskedés töretlenül fennállt. Miután a házaspár külön lakásba költözött, 1938-ban hivatalosan is összeházasodtak. Egyetlen lányuk az esküvő másnapján jött a világra, akit Galinának hívtak. A tüzérségi akadémia elvégzése után a II. Világháborúban Jakov tüzérségi tisztként szolgált a Vörös Hadsereg berkein belül. Sztálin biztosra akart menni abban, hogy Jakov és az örökbefogadott fia, Artyom Szergejev a fronton fognak harcolni. 1941. július 16-án a Szmolenszki csatában esett fogságba, alig két hónapnyi harc után, hogy megszerezte az akadémiai oklevelét. Az elfogásának körülményeiről számos verzió létezik, mivel a szovjet propaganda elég erőteljesen változtatott rajta. Szergejev, a fogadott testvére úgy nyilatkozott, hogy a hat testüknek vissza kellett volna a parancs szerint vonulni, de Jakov ezt megtagadta, mivel kijelentette, hogy ő Sztálin fia és nem fog meghátrálni. A németek által elfogott szovjet hadifoglyok közül többen is beismerték, hogy valójában a katonatársai ejtették rabul és adták át a németeknek, mivel olyannyira utálták a szovjet rendszert. Ezzel szemben a titkosított szovjet jelentések alapján azt lehetett tudni, hogy Jakov Dzsugasvili saját döntése volt, hogy megadja magát a németeknek. A németek július 19-én jelentették be hivatalosan, hogy elfogták Sztálin fiát. A szovjet diktátor hihetetlen önpusztító folyamaton vitte keresztül a családját. Kikelt magából, ugyanis a Szmolenszki csatát megelőzően minden katonának parancsba adta, hogy nem adhatja meg magát senki se. Ezért is reménykedett abban, hogy amennyiben a fia mégis fogságba kerülne, lesz annyi elszántság benne, hogy végez magával. Mivel Jakov foglyulejtésének hírét a családban mindenki titkolta előle, főleg Jakov felesége Julia Meltzer, ezért a nőt Sztálin bebörtönöztette, Galinát, addig Jakov féltestvére, Svetlana nevelte. Elfogásakor Jakov szándékosan eltüntetett jelzéseket az egyenruhájáról, de amint kiderült a neve, a németek átadták az Abwehrnek, a náci katonai hírszerző csoportnak. A vallatásából kiderült, hogy Jakov egy ellentmondásos alak. Rossznak tartotta apja rendszerét, a szovjet katonák felkészültségét, de mellette a nácik törekvéseit gyenge birodalmi utánzatnak nevezte, ami nyomába se érhet az egykori német császárságnak. A britek katonai beavatkozását gyenge ígéretnek hitte, és annak ellenére, hogy a felesége zsidó származású volt, meglehetősen antiszemita gondolatokat is megosztott a német vallatóival, mely szerint az oroszok se tűrik őket, mert nem szeretik a kétkezi munkát. A németek tudták, hogy Jakov egy jó propagandaeszköz lehet a szovjetek letörésére, ezért a nevében nyilvános levelet küldtek, amit Sztálinnak címeztek. Erre válaszul a szovjetek a Krasznaja Zvezda nevű propaganda újságban bejelentették, hogy Jakov a vörös zászló érdemrendet fogja megkapni a Szmolenszki csatában való hősies helytállásáért. Jakovot Berlinbe hurcolták Joseph Goebbels, a náci propaganda miniszter villájába, aki megpróbálta rávenni Dzsugasvilit, hogy egy orosz nyelvű rádió műsorban segítse bomlasztani a szovjetek harci morálját. Jakov ezt mivel elutasította, a Sachsenhauseni koncentrációs táborba vitték, ahol a brit hadifoglyok rendszeresen bántalmazták őt, gyakran voltak látogatói, akik riportot és fotót akartak vele készíteni. Kétszer is fogolycserét akartak a németek vele a sztálingrádi csata után. Az első alkalommal Friedrich Paulus tábornokot akarták kicserélni Jakovval, de Sztálin ezt elutasította. Több verzió is él arról, hogyan utasította el, mindegyiknek szinte ugyanaz a tartalma. Sztálin hivatalosan kijelentette,
hogy minden szovjet katona valakinek a fia, Jakov pedig nem érhet többet egyik szovjet hadifogolynál se, akik a németek fogságában vannak. A második alkalommal a németek Leon Rabalért cserébe akarták átadni Jakovot, de ezt is elutasították. Jakov Dzsugasvili 1943-ban halt meg a koncentrációs táborban. A szemtanúk elbeszélése alapján szökni próbált és hozzáért a tábor elektromos kerítéséhez, majd az egyik német katona lelőtte őt. A boncolás szerint az áramütés már a lelövése előtt végzett vele. Egy későbbi elbeszélés szerint a britekkel a tábori budi pucolásán veszett össze, és a megaláztatás nem tűrve a dulakodás közepette esett neki az elektromos kerítésnek. A Potsdami konferencián Sztálin megkapta a német jelentést Jakov haláláról. A hivatalos jelentés szerint a fia megtagadta egy német tiszt parancsát, aki ezért fejbe lőtte őt. Konstantin. Konstantin Sztyepanovics Kuzakov Sztálin törvénytelen gyermekeként született 1911. szeptember 4-én Szolvicsegóckban. Konstantin 1995-ben ismerte csak be hivatalosan, hogy az ő apja Sztálin volt. A bolsevista forradalom már ugyanis 1911-ben ott rejtőzködött a cári hatóságok elől, ahol a fiú is később született. Az édesanyja Maria Kuzakova pedig a cselédje volt a későbbi diktátornak. Sztálin még a terhessége alatt otthagyta a nőt és soha nem kereste fel. Konstantin 1932-ben jelentkezett a Leningrádi Egyetemre, ahol a belügyi népbiztosság elcsípte őt, ugyanis a személyes adatai közszerepelt Sztálin az apjaként. A belügyi tisztek miután megállapították az adatok valódiságát, aláírattak vele egy titoktartási megállapodást, miszerint ő soha nem hozhatja nyilvánosságra azt, hogy ki az ő apja. Csak ezután kezdhette meg tanulmányait a Leningrádi Katonai Műszaki Egyetemen. A diplomaszerzést követően a pártközpontban dolgozott Moszkvában, aparatcsikként, majd a II. Világháborúban ezredesi rendfokozatot szerezve harcolt a Szovjetunióért. Andrej Zsdanov mellett dolgozott a háború után, és a szovjet érdekeknek megfelelően végezte a dolgát továbbra is, pártfunkcionáriusként. Amikor őt és több társát azzal vádolták, hogy amerikai kémek, Sztálin személyesen járt el az ügyében, hogy a munkatársaival ellentétben ne ítéljék el, így csak a pártból zárták ki. Konstantinnak ekkor lehetett volna először alkalma arra, hogy édesapjával személyesen találkozzon, de a szigorúan aláírt dokumentum miatt ezt nem merte meglépni. A tekintetük életükben csak egyszer találkozott. Sztálin halála után Kuzakov újra párttag lehetett, és funkcionáriusként tovább dolgozott az új vezetés alatt is. Ő volt a szovjet rádiózás, televíziózás és mozizás egyik megteremtője. 1996-ban hunyt el. Alexander. Alexander Jakovlevics Davidov 1917. június 11-én született, Kurejkában, egy kicsi szibériai faluban. Sztálin még fiatalon itt rejtőzködött a hatóságok elől és megkörnyékezte a 14 éves Lydia Platonovna Peregpriginát. A lány 16 évesen hozta világra a kis Alexandert. Sztálin még a gyermek születése előtt meglépett Szibériából. Lydia később hozzáment Jakov Szemionovics Davidovhoz, aki nevére vette a fiút. Sztálin később tudomást szerzett Alexanderről és próbálta vele többször is felvenni a kapcsolatot, két alkalommal is meghívta Moszkvába, de soha nem találkoztak személyesen. 1940-ben Alexander a Vörös Hadseregbe belépve harcolt a II. Világháborúban. 1945. márciusa és augusztusa között részt vett a szovjetek mandzsúriai hadjáratában a japánok ellen. A harcban elért eredményeiért őrnagyi rendfokozatot szerzett. Az életéről többet nem tudni. 1987-ben hunyt el. Vasilij. Sztálin 1919-ben vette el a második feleségét, Nadjezda Szergejevna Alilujevát. 1921-ben született tőle a legkisebb fia, Vasilij Josifovics Sztálin Dzsugasvili. Külön bejárónő foglalkozott a kisfiúval és a húgával. 1932-ben viszont édesanyjuk Nadezda öngyilkos lett. A gyerekek elől 10 évig titkolták, hogy mi történt. Vasilij és a húga Svetlana csak azt tudták, hogy édesanyjuk betegségben halt meg. Vasilij 13 évesen ennek a gyerekkori traumának köszönhetően alkoholista lett. Gyakran rendezett gyerekként jelenetet, átkozódott és rendszeresen verte a húgát. Édesapja teljesen eltávolodott tőle,
innentől csak a cselédség és a testőrök törődtek vele. Vasili így barátkozott össze apja, magyar testőrével, Pauker Károllyal, aki gyakran utazott külföldre a szovjet vezető megbízásából, így a fiút mindig igyekezte valami ajándékkal meglepni, amikor visszatért Moszkvába. A nagy tisztogatás során viszont a származása miatt Pauker a szovjet rezsim célpontja lett. 1937-ben a magyarsága a gyakori külföldi útjai miatt ellenségnek titulálták és hidegvérrel lelőtték. Vasilit ez annyira megviselte, hogy gyakran ült le a saját testőreivel iszogatni, és minden botrányos, ivós esteiről, napjairól beszámolt levélben az apjának, hát ha megkapja azt az atyai figyelmet tőle, amire az édesanyja halála óta vágyott. Sztálin természetesen egyik üzenettel sem törődött. Mivel két elitiskolából is elhelyeztették, mert rossz tanuló volt, 18 éves korára apja beíratta őt a Kaczyński katonai repülőiskolába, ugyanakkor kifejezetten kérte az oktatókat, hogy ne ugyanabban a beosztásban legyen a seregben, mint a nagyobbik fia Jakov, és a neve miatt ne is kivételezzenek vele. Az iskolát a csapongó viselkedése ellenére elvégezte, és légierő parancsnok lett belőle. 1940. december 31-én mindössze 19 évesen vette feleségül a barátnőjét, a művészetet tanuló Galina Burdonszkaját. 1941-ben a németek ellen küldték őt is a frontra harcolni. Azért, hogy elrejtse a valódi személyazonosságát, felvette az Ivanov álnevet. Sztálin törvényes fiaként ugyanakkor rettenetesen féltették őt a katonatársai. Ritkán vett részt ütközetekben pilótaként, ráadásul csak akkor vett részt légiharcban, ha valamilyen alakzatban vonult a bajtársaival. 29 összecsapásban vett részt, és 2 ellenséges repülőt lőtt le. A katonatársai nagyon gyűlölték Vasilit, azt hitték róla, hogy ő Sztálin közvetlen megfigyelője. 1942-ben visszaküldték Moszkvába, ahonnan felügyelte a légierő működését. A háború végéig ebben a pozícióban maradt volna, de 1943-ban urrá lett rajta depresszió. A Moszkva folyó felett átívelő hídra ment némi robbanószerrel, és azt mind a folyóba dobta. A robbanásban Vasilij megsérült, és egy repülőmérnök életét vesztette. Az ifjú Sztálint az eset után azonnal lefokozták, de 1944-re a szovjet légihadosztály parancsnoka, később tábornoka, majd 25 évesen a Vörös Hadsereg legfiatalabb dandártábornoka lett. Számos rangos kitüntetést kapott, majd a II. Világháború véget érésével Németország szovjet megszállásában vette ki a részét. Vasilij a háború után viszont nem igazán akart már katonai ügyekkel foglalkozni. Jobban foglalkoztatta a jéghoki, és egy saját csapatot akart szervezni a szovjet légierő számára, Anatolij Tarasovval, az orosz jéghoki atyával. Tarasov egy év után összeveszett Vasilijjel és otthagyta a csapatot. A jéghokizást beárnyékolta, hogy a teljes csapat 1950-ben egy katonai repülőgéppel lezuhant és valamennyi játékos életét vesztette. Vasilij új emberekkel 1953-ig igyekezte életben tartani a szenvedélyét, azonban apja halála egészen váratlanul érintette. Mérgében úgy berúgott, hogy ordítozni kezdett a környezetében, hogy Sztálint állítólag megmérgezték, és ő ezt tudja. Ezután nem sokkal a Védelmi Minisztérium felajánlotta Vasilijnek, hogy bármelyik katonai intézmény parancsnoka lehet, csak válasszon valamit. Mivel az ifjabb Sztálin ezzel nem élt, nyugdíjazták a katonai állományból. 2 hónappal apja halála után egy étteremben tartóztatták le, mert több külföldi diplomatával ebédelt együtt. Az új szovjet vezetés attól tartott, hogy Vasilij be akarja feketíteni apja politikai örököseit, és szovjetellenes propagandát terjeszt. 8 év börtönre ítélték. Se Ruscsov, de még Malenkov se adott neki politikai kegyelmet. 1960-ban szabadult, a börtönben csak Vasilij Pavlovics Vasiljevként ismerték. 1962-ben hunyt el, krónikus alkoholizmus miatt, mindössze 41 évesen. Egyetlen fia született, Alexander Burdonszky. Svetlana. Sztálinnak egyetlen lánya született a második feleségétől 1926. február 28-án Moszkvában, és a Svetlana Josifovna Sztálina nevet kapta. Kiváló tanulóként a Moszkvai Állami Egyetemre ment, ahol a filológia fakultásra járt, majd egy év kihagyással már a történelem tanszéken folytatta tanulmányait. Újabb és legújabb kori történelmet tanulva Németország történelmével foglalkozott, majd diplomaszerzést követően akadémiai aspirantúrát folytatott. Fordítóként kezdett dolgozni, és főleg angol műveket fordított oroszra,
illetve irodalmi szerkesztő is volt. Sztálin nagyon figyelt a lányára, olyannyira, hogy aggasztani kezdte, hogy 1940-ben talán mégsem volt olyan jó ötlet politikai tisztogatásra hivatkozva a lányát nevelő cselédség és személyzet egy részét kivégezni. 1943-ban Svetlana megismert egy Alexei Kapler nevű filmkészítőt, aki jóval idősebb volt nála, 38 éves volt. A zsidó származású művészembert viszont Sztálin nem látta szívesen és arról se akart hallani, hogy ők ketten összeházasodjanak, így hát Alexeit Sztálin száműzte 5 évre Szibériába, majd annak lejárta után pedig gulágba küldte. Svetlana 1944-ben ment férjhez Grigori Morozovhoz, aki a bátyja, Vasilij évfolyam társa volt. Sztálin utasítására a házasság nem számított törvényesnek, ennek ellenére a szerelmesek kitartottak egymás mellett és egy gyermekük született, Josif. Svetlana 1947-ben elvált, majd 1949-ben férjhez ment Yuri Zsdanov kémikushoz. Tőle egy lánya született, akit Jekaterinának nevezett el. Mivel Svetlana anyósa túlságosan beleszólt a házasságba, amire Sztálin is figyelmeztette, ezért a lány 1952-ben elvált a második férjétől is. Apja halála idején oktató volt és fordító Moszkvában, bár valódi szenvedélye az irodalom és az írás volt. 1962-ben ment férjhez Ivan Svanidzéhez, aki Sztálin első feleségének unokaöccse volt. Ők ketten teljesen szembe mentek a szovjet elvárásokkal. Svetlana megkeresztelkedett és templomban kötöttek házasságot, ami nem volt megengedett. Ivan rendkívül beteges volt, ez annak is volt köszönhető, hogy nem olyan rég tért vissza a kazasztáni számüzetéséből, így a házasság alig egy évig tartott. 1963-ban ismerte meg Kunwar Rajesh Singhet, az indiai kommunista párt vezéralakját. A szovjet törvények tiltották, hogy összeházasodjon vele, ennek ellenére nagyon szerették egymást. Élettársak voltak, ha úgy tetszik. Az indiai politikus 1966-ban meghalt, és Svetlana külön engedélyt kapott, hogy hűnszeretett lelkitársának, ahogy fogalmazott, barátjának hamvait Indiába vihesse, és ott szétszórja azokat a Ganges folyóba. Új Delhiben a hamvak elszórása után az Amerikai Egyesült Államok nagykövetségére ment, mivel, mint kiderült, a Szovjetunió haladéktalanul visszarendelte, ugyanis az engedélyei nem voltak rendezettek. Az amerikai nagykövetségen kipanaszkodta magát, hogy ő írni szeretne, és a saját országában korlátozzák, hogy mit írjon ki magából. India tartott a Szovjetunió retorziójától, ezért Svetlanát repülőre ültették és elküldték Rómába, ahonnan Sztálin lánya elutazott Genfbe, Svájc fővárosába, ahol 6 hétig engedte az állam, hogy turistaként ott tartózkodjon. Az ott töltött időt arra használta, hogy végül az Amerikai Egyesült Államokba utazhasson, és így hátrahagyta a 2 felnőttkorú gyermekét a Szovjetunióban. 1967-ben konferenciát tartott New Yorkban apja örökségéről és a Szovjetunió jelenlegi helyzetéről. Megjelentette 20 levél című könyvét, amiben részletesen leírta a Kremben eltöltött éveit, és ezzel egy nagyon ismert író lett. Svetlana már sokkal inkább édesanyja vezetéknevét használta, a Sztálin a megnevezést teljesen elhagyta. 1970-ben ment férjhez William Wesley Petershez, akitől egy lánya született, Olga. 1973-ban elvált a férjétől, Svetlana 1978-ban amerikai állampolgárságot szerzett Lana Peters néven, és 1982-ben Angliába költözött, és a Cambridge-i Egyetem botanikus kertjénél kapott lányával egy lakást. 1984-ben, mikor híre ment annak, hogy a Szovjetunióban felülvizsgálják Sztálin örökségét, Svetlana a kislányával visszatért szülő hazájába és visszakapta a szovjet állampolgárságát. A szovjet sajtóban szándékosan rossznak és elfogadhatatlannak tartotta a nyugati, kapitalista életvitelt, ami annak is betudható volt, hogy Svetlana népszerűsége az 1980-as évekre rohamosan csökkent, a könyvei nem hoztak számára elegendő bevételt. Mivel a felnőtt gyermekeivel a viszonya teljesen elhidegült, és a környezete is a szovjetellenes propagandát látta benne, ezért 1986-ban elhagyta Olgával a Szovjetunió területét, így ő és lánya lettek az egyetlenek, akik egyszerre rendelkeztek szovjet és amerikai állampolgársággal. Wisconsin államban telepedett le véglegesen. 2011-ben hunyt el, gyomorrák végzett vele. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!